Az a helyzet, hogy őszintén én nagyon-nagyon szeretek enni. Amit elfogyasztok, az meghatározza, hogy én milyen teljesítményt tudok az edzéseken, edzőtáborokban, versenyeken nyújtani. Tartasz egy csalónapot? Igen, abszolút tartok. Én azt tapasztalom, hogy ha nagyon odafigyelek erre, és tényleg igazán egészségesen táplálkozom, akkor egyszerűen jobban érzem magam a bőrömbe, akkor kiegyensúlyozottabb vagyok, akkor több energiám van, akkor gyorsabban regenerálódok, akkor valahogy vidámabb, boldogabb vagyok, és ez nem csak nekem fontos, hanem a mellettem élőknek is. Sziasztok! Szilágyi Áron vagyok, olimpiai bajnok kardvívó, és ebben a videóban a táplálkozásról és annak az egészséges életmódra gyakorolt hatásáról kapok kérdéseket és próbálok válaszokat adni. Vágjunk is bele. A létszükségleten túl milyen szerepet játszik az életedben a táplálkozás? Hát az a helyzet, hogy őszintén én nagyon-nagyon szeretek enni. A reggeli, az ebéd és a vacsora köré építem az életemet igazából, és szerencsére sportolóként megtehetem azt, hogy viszonylag sokat eszem és sok kalóriát viszek be, ez szükséglet is természetesen, de azért én mindig szeretek olyan dolgokat is fogyasztani, ami alapvetően jól esik, ami az én ízvilágom, ami nem nagyon-nagyon száraz, ami nem csak az a klasszikusan, ami kell nekünk, fehérje, szénhidrát, zsírbevitelről szól, hanem egy kicsit az érzékszervek kielégítéséről is, meg az élvezeti értékéről az ételeknek. Menjünk tovább. Mi a kedvenc ételed? Én ragaszkodom gyerekkorom ízeihez, amiket megszoktam. Egyik kedvencem édesanyámnak a bolonyai spagettie, úgyhogy ő tudja, hogyha jövök haza valamilyen edzőtáborból vagy versenyről, és hozzám megyek, akkor már készíti is, és ez mindig nagyon-nagyon jól esik, de szeretem az egyszerű olasz ételeket is, egyébként bármilyen tészta vagy risotto, az nekem bármikor jöhet, de a különlegesebb falatokat, francia konyha, manapság nagyon menő, fúziós éttermeknek a nagyon extravagáns és kreatív ételei, azok sem állnak távol. Mik a nehézségei, és mit nyerhetünk a megfelelő táplálkozással? Élsportolóként természetesen csak azt mondhatom, hogy nagyon sokat nyerhetünk. Én azt meg is tapasztalom napról napra, hogy amit elfogyasztok, az meghatározza, hogy én milyen teljesítményt tudok az edzéseken, edzőtáborokban, versenyeken nyújtani. Tehát tulajdonképpen itt üzemanyagként, amit beviszünk, abból tud utána a motor, abból tud utána a szervezet működni. És egyébként nem csak fizikálisan érzem ezt, hanem mentálisan is. Tehát, hogyha jól táplálkozom, hogyha megfelelően odafigyelek az adagokra, a tápanyagok bevitelére, a vitaminok, az ásványanyagok megfelelő mértékben legyenek ott abban, amit megeszem, akkor érzem azt, hogy mentálisan is sokkal jobb állapotba kerülök, sokkal könnyebben tudom kipihenni magam, sokkal hamarabb regenerálódok, sokkal kiegyensúlyozottabb, igazából kiegyensúlyozottabbak a mindennapjaim. Nézzük a következő kérdést. Hogyan álljunk ellen az egészségtelen, de finom ételeknek? Ez nagyon nehéz, főleg napjainkban, amikor minden sarkon van valami gyors étterem, és nagyon könnyen elcsábul az ember. Én magam is gyarló vagyok ebből a szempontból, de nekem bevált az, hogy néha engedek, és tudom azt, hogyha heti egyszer, havi egyszer megengedem magamnak azt, hogy megegyek egy pizzát, egy hamburgert, vagy bemegyek egy fast food étterembe, és csak úgy rendeljek, akkor az nekem elég, és utána visszaállok a rendszer szintű egészséges táplálkozásra. 33 évesen most már érzem azt, hogy nem úgy, mint mondjuk 18 éves, 20 éves koromban, amikor benyomtam 2 sajtburgert, és lementem a délutáni edzésre, és mint a mi se történt volna, le tudtam vívni 8-10-15-ös asszót. Manapság már megérzi a szervezetem, és hogyha nem úgy táplálkozom, nem akkor eszem, amikor kell, nem azt a mennyiséget fogyasztom, akkor az bizony annak az edzésen látom kárát, azt az edzés munka fogja megszenvedni, úgyhogy minél idősebb az ember, legalábbis az élsportban mindenképpen így van, egyre jobban oda kell erre figyelni. És jöhet a következő kérdés. Tartasz egy csalónapot? Igen, abszolút tartok, bár nincsen ez
rendszeresen bevezetve, tehát nem azt mondom, hogy minden szombat csaló nap, ezt így nem is tudnám tartani, de azért úgy számon tartom a fejemben, hogy mennyi az alkalom, amikor úgy elengedem magam. Nagyon szeretem az édességeket, desszerteket, ilyenkor beszabadulok egy cukrászdába, és kirendelem nagyjából, ami a pultban található. Szerintem egyszer-egyszer ez nem gond, és hogyha ez heti egy, vagy 2 hetente egy alkalom, akkor az én sportágamban, ami nem egy mérlegelős, meg nem egy erőálló képességi sportág, ez szerencsére belefér. Milyen vitaminokat és táplálékkiegészítőket szedsz? Hát elég sok mindent szedek, egy profi stábbal dolgozom, akik tanácsokat adnak nekem, és egy még profi stábbal, akiktől megkapom ezeket a tápkiegeket. Általában egy labor eredmény után határozzuk meg, hogy mi az, amire fókuszáljunk. Van, hogy ez a D-vitamin, C-vitamin, folsav, milyen vitaminokat, ásványanyagokat, nyomelemeket vigyek be nagyobb mértékben, és van az, ami az edzésprogramomhoz elengedhetetlen. Én edzés közben szeretek aminosavas italokat fogyasztani, essential amino acids, vagy BCA, italokat, van, hogy erőléti edzések után fehérje, por italt fogyasztok, úgyhogy elég sok minden, energiabárok, energiaszeletek, ezeket főleg akkor, amikor nincsen mondjuk időm összeállítani egy komplex uzsonnát vagy délelőtti nassit, akkor nagyon jól jönnek ezek az előre elkészített, legyártott dolgok. És lássuk az utolsó kérdést. Miben fog változni az életünk a megfelelő táplálkozással? Én azt gondolom, hogy amellett, hogy egészségesebbek leszünk, tehát azokat a kockázatokat, amit mondjuk egy egészségtelen táplálkozással fölvállalunk, az egészségünket tekintve, azokat korlátozni, csökkenteni, vagy akár megszüntetni tudjuk, de emellett én azt tapasztalom, hogy ha nagyon odafigyelek erre, és tényleg igazán egészségesen táplálkozom, akkor egyszerűen jobban érzem magam a bőrömbe, akkor kiegyensúlyozottabb vagyok, akkor több energiám van, akkor gyorsabban regenerálódok, akkor valahogy vidámabb, boldogabb vagyok, és ez nem csak nekem fontos, hanem a mellettem élőknek is. Mutasd meg, hogy gyorsabb vagy egy olimpiai bajnoknál. Törzsd fel TikTokra, hogy neked mennyi idő alatt sikerül felvágni egy banánt. Ne felejtsd el taggelni a Nutriverzum TikTok oldalát és használni a #Nutriverzum kihívást a videód leírásában. A videót készítők között kisorsolunk 2 szerencsést, akik 2 jegyet nyerhetnek a november 14-én tartandó exkluzív Meet and Greet rendezvényre, ahol személyesen is találkozhatnak Szilágyi Áronnal. Ezen kívül megajándékozzuk őket egy-egy Nutriverzum ajándékcsomaggal is.